Szervusztok! Exkluzív helyről jelentkezem, mégpedig a Víg Színház női öltözőjéből. Honnan máshonnan? Hiszen ugye a szerelem csütörtök, mint tudjuk, és Tóth Kornélia vagyok, az ország randigulója, valaki esetleg nem látta volna az előző műsorokat. Én megyek vendégeimhez, és most Balázsovics Edit, csodálatos, természetes, szépségű színésznő, aki azt mondta, hogy akkor gyerünk, és forgatunk. Jászai Mani díjat, díjas színésznő, a színészkedés mellett énekelsz is, valamint tévéjátékokban, filmekben, és több nemzetközi produkcióban is láthattunk, és láthatunk majd. Édesapád is színész, és édesanyád is színész, aki Almási Éva, tehát azt gondolom, hogy egy fantasztikus élményben is lesz most részem. És hát van egy fiad, valamint ugye 2004 óta vagy házas. Ennyit nyomoztam ki rólad. Nincs is több nagyon. Nincs több férjed, nincs hosszadalmasabb. Nincs több férjem, nincs több gyerekem. No, hát először is milyen érzés, ugye egészen mióta megszülettél, ugye szokták mondani, hát itt az élő adás varázsa, hogy színész csemete vagy. Ilyenhez még nem volt szerencsében való műszintén, ez egy tényleg nagyon exkluzív. Felhol a hívó, bocsánat, hogy tudjuk az öltözik színház öltözőjében, és közben majd előadás. Színész csemete, hát most már ezért csemetének nagy vagyok. Igen, amikor kezdek azért ebből kinőni így az akkor ezt hogy tudtad kezelni, amikor minél kisebb voltam, annál nehezebben. És hát a szüleim nagyon híresek voltak akkoriban. Igen. Egyáltalán a színészek sokkal híresebbek voltak akkoriban, mint manapság, vagy hát, hogy híres az rossz szó. Nem tudom, hogy jobban ismertebbek voltak. Igen. Most azért már. És ez neked például ez nehézséget okozott akkor, amikor mondjuk már kamasz lettél, vagy tinédzser lány lettél, és tartottak tőled a fiúk? A fiúk sose tartottak tőlem. Nem, nem. A fiúk pont, hogy nem. Tehát amíg olyan kicsi lány voltam, és inkább csak a női közeg, ami azért mindig nehezebb, mint a férfi közeg, lássuk be, akkor az rosszabb volt. Mm-hmm. És amikor már tinédzser lettem, és a fiúk egyáltalán nem tartottak tőlem, sőt, elég népszerű voltam, mondhatom. Remélem vagyok is. Szóval, hogy akkor az egy kicsit feloldottam, mert az, hogy én tetszettem a fiúknak, meg olyan szép lány voltam a gimibe, az ezzel most sokat segített. Most is csinos vagy. Tehát, hogyha azt mondanák, hogy 28 éves vagy, szerintem totálisan. Mondjuk tényleg. Azt. Azt mondjuk, igen. Jövőre leszek. Nem, 2 év múlva leszek 30. Igen, 2 év múlva. Igen. Szóval, még többet is mondtam. De számodra akkor ez nem képezett semmiféle hátrányt? Nem, a valóságban nem. Tehát, hogy pszichésen nyilván, de a valóságban És te magad szeretnél volna színész lenni? Most nagyon picit szakmázunk, mert ugye neked is hát össze... a színházban nőttem föl, tehát hogy én itt élek, látod? Tehát, hogy most is ide beszéltem igen. meg veled, nem egy kávézóban, nem olyan tehát ez az életem kicsi korom óta, a színház. A színház között. És a párod, a férjed pontosabban, ő hogy viseli ezt a... Ő szereti, ő vonzódik ehhez a világhoz, tehát neki tetszik. Ő egy nagyon nyitott ember, tehát őt nem zavarja a világ, vagy ez a más, kicsit ilyen más, hát főleg a más életritmus, ami azért igen. a hétköznapokban nem mindegy, hogy valaki este nincs otthon, későn érek haza, azt nem mondhatnám, hogy nem kellek korán, mert mióta megszületett a kisfiam, azóta pontosan olyan korán kellek bárki más, de mégiscsak más az életritmusom, de ez csípi. Jól viseli. Tehát akkor tudtok közös programokat szervezni, tudtok együtt jönni, menni, akár ez. Hétközben is, szürke hétköznapokon. Hát tudunk, hát viszont cserébe egy csomószor, amikor más nem ér rá, akkor én ráérek, például a hétköznap. Ő a saját életét koordinálja, mert van egy rendelője, ahol ő tulajdonképpen beosztja a saját idejét, hogy a betegei jönnek. Úgy, azt szerint. Milyen programokat szoktatok együtt csinálni, ami publikus? Hát például nagyon szeretek síelni, ő tanított meg síelni. Az előtt azért én főleg tényleg a színházon kívül több is semmit nem csinál. Tehát én állandóan csak a munka, ha nem munka, akkor nem is tudom. Nem és a síelésen kívül mi az, amit még csinálunk? Csinálunk, torlázunk nyáron. Tényleg síelünk nyáron, torlázunk. Értelemszerűen nem tudom, mert amit mindenki más, mit tudom, hogy főzünk egy vacsorát együtt. Tehát én
kösebb hobbim, nincs, nekem a munkám a hobbim, tehát velem azért nehéz más dolgot csinálni. Mit jelent számodra a szerelem? A szerelem? Hát most már... Tehát erről a szóról mi jut eszedbe? Mi az, ami így beugrik, hogy a szerelem, akár első szerelem, akár a férjeddel, amikor... Most már csapongunk. Hát az első szerelem, a nyilván, de most a férjem jut eszembe a szerelemről. Meg a fiam. Tehát, hogy most már ő mindig is szerelem volt, de hát ő most már nagyon gyönyörű nagy fiú. Hány éves? 13. Ő már még a lányok felé van? Nem, meg is ölnem, még, de egyébként nem, tényleg nem. Tehát ő nem. Szerelem a legjobb dolog, ez a legnagyobb motor a színházon kívül, az a legszuperebb az egész életben, mindenkinek ezt üzenem. Tényleg a színház is szerelem, és a színház egy kicsit olyan, mint a szerelem, hogy igen? Sokszor elhagy, de nagyon nem lehet. És ezt azok is tudják, hogy akik színházrajongók, nem ugye, aki színpadon van, az meg mi inkább. Van-e kedvenc szereped, amire azt mondod, hogy igen, na ez az, amit én így hát már most lesz, végig. Nagyon sok kedvenc szerepem volt, hál' Istennek elég jó szerepeket játszottam. Háború és béke, Natasa Rostova, rögtön azzal kezdtem itt a nagy színpadon. Kabaré, Sally Bowles, Operett Színház, Dühöngő Ifjúság, imádok férjhez menni, tudom én, rengeteg, nagyon sok olyan szerepem volt, ami, de szerettem a Bubusban Klárikát, 12 éves férjhez letakart szemüvegbe játszottam, és ez egyik kedvenc szerepem volt egyébként. Most nagyon sok szerepet átvettem a Víg Színházban a tavalyi évadban, és idén volt két bemutatóm, illetve egy előbemutatóm. Nagyon szeretem mindegyiket, és hát jövőre Molnár Ferenc doktor úr Sárkány, és ez nagy. Zsoltes Sándor fogja rendezni, akivel itt dolgoztam azelőtt, talán már 20 éve, rögtön főiskola után, és nagyon várom bele az újra találkozást. És egyébként, ha visszatérve egy picit a házasságodra, te milyen feleség vagy? Hát erről a férjemet kérdezik kérdezni. Hát, milyen fölhívjuk, de addig, hogyha, te azért biztos tudatosan tudod azt, hogy igen, ezt csinálom, azt teszem, vagy így, hát azért, mert ugye házasságban éltek jó pár éve, tehát mi az, amire így tudod mondani, tehát, hogy te főzöl, ugyanúgy kiveszed a részed ezekben, a gyereknevelésben, vagy valamiben eltérő vagy az átlag feleséghez képest. Na, a férjemmel szerintem, de nagyon jól kiegészítjük egymást. Hát az átlaghoz képest nem tudom, mi az átlag, de hát mindenképpen más, tehát én nem vagyok annyira jó háziasszony, mint amennyire jó színésztő vagyok szerintem, tehát ez nekem jobban megy egy kicsivel, de megcsinálom. Tehát, hogy mindent elkövetek, hogy ezzel együtt, hogy minden rendben és gördülékenyen menjen otthon. Nyilván, ahol van gyerek, ott erre nagyon oda kell figyelni. Tehát, hogy őt én nem is akartam, és én magam sem szenvedtem hátrányt azért, mert az anyukám színésznő. És én sem szeretném, hogy a fiam hátrányt szenvedjen. Tehát, hogy én igyekszem egy idézőjelben normális családi életet futtatni otthon. Nagyon nagy szervező vagyok, ez rengeteg szervezést igényel, és férjem azt mondja, remekül szervezek. De jó, ez a titkod. Jó, szervezek, nem főzök olyan. Amit főzök, azt jól főzöm, de kevés dolgot tudok. Téged én úgy képzelek el, hogy te cserfes vagy, te szeretsz nagyon kommunikálni, és életvidám vagy. Jól érzem, hogy... Ezzel vitatkozna a férjem, egyáltalán nem mindig vagyok. Van, amikor, hát amikor kedvem van, én abszolikus egyéniség vagyok, ikrek vagyok most ezt a szülinapom. Tehát, hogy az ikrek az ilyen, köszönöm szépen, a 28. Tehát az ikrek az egy ilyen típus, amikor kedve van, akkor ez ilyen, amikor nincs, akkor azért nagyon undok tudok lenni, és elutasító. Van egy kutyánk, Viola, ő egy tacskó, és a múltkor elvittem, a társulatnak volt egy kis évadzáró bulia, és a kutya, a másik kutyára így nézett, tudod, hogy nagyon szépen, ne szólj hozzá. És egyáltalán senki ne szólj, és te kötőjük, hogy azért tudod, hogy Viola hasonlít. És ismernek a kollégáit. És ismernek, szóval tudok undok lenni, de szeretnek, mert nek az meg egyébként őszinte típus vagyok, tehát hogy azt tudják, hogy az van, amit mondok. Most már akkor megtudtam két tulajdonságodat, egy jót meg egy rosszat. Mi az, ami még jó tulajdonságodnak mondanál? Hát ez azért nagyon nehéz az embernek saját magáról. Nem tudom. Szerintem jó anya vagyok, remélem.
Jó szervező vagy. Remélem. Jó szervező. És még ezen kívül van-e? De mondhatsz rosszat is. Nyilván számtalan rossz különbségom van, ez biztos, ezzel tudok elviselhetetlen lenni valószínűleg. Nagyon szeretem az állatokat, imádom a kutyámat, de már az extrém, tehát hogy, hogy én nem úgy szeretem, igen, tehát hogy ő egy teljes értékű tagja a családunknak, én szerintem. Ez például a férjem szerintem teljesen normális, most már megszoktam. Hogy én ezzel így vagyok. Nagyon fontos nekem a család, nagyon fontos az otthon, a szeretet, a... De nem vagyok egy ilyen kis... Rend, tehát rend az legyen, és attól megőrülnek, mert akkor nem találnak semmit, mert nem bírom a rendetlenséget. De mondjuk nem teszem körbe virágokkal, meg kis cserepekkel, meg kis nem tudom, hogy micsodákkal alakul, ez egy kicsit férfias alkat vagyok ilyen szempontból. És a férjem az, aki egyébként, aki meg igen, tehát ő szereti a szép, ő veszi a szép függönyt, a szép terítőt, a szép, mit tudom én, pohár alá tételt, tányér alá, meg a terítőt, mondom, engem úgy könsebben nem legyen, rend, tisztaság, oké, én ezzel meg. Hát a minimalista. De milyen érdekes, nem, hogy ki egyensúlyozhatok. Pedig egy napon születtünk egyébként, igen, és megetenekrek vagyunk, de úgy látszik, hogy nem is. Érdekes vagyok. Téged, Edith, mivel lehet levenni a lábadról? Hát az jobb és balmi szakot kérek az előszínpadi függönyhöz. Megtudjuk. Jobb és balmi szakot kérek az előszínpadi függönyhöz. Az engem a kisugárzás. Igen, kisugárzás. Bejön egy. Most a férfiak, mivel tudnak a lábam, vagy egyáltalán az ember. Azt gondolom, hogy mindenképpen, ha úgy bejön valaki egy helységbe, és úgy ez ki tűnik, akkor a benyomás az első. Igen, akkor az engem úgy levesz a lábamról, és az úgy ki is tart sokáig, tehát akkor sok kreditje van az illetőnek, hogy egyből megszavazod neki. De szerinted jó nőnek lenni, és ha igen, akkor miért jó nőnek lenni? Szerintem nagyon jó nőnek lenni, tök jól tudjuk manipulálni a férfiak. Úgyis az van, amit mi akarunk alapvetően a férjem szerint is, és hát azt kell mondjam, hogy azért végül is szerintem is. A férfikon rengeteg olyan felelősség van, ami más felelősségek vannak rajtunk, és más felelősségek vannak szerintem rajtunk. Egy mondjuk egy férfinak meg van családja, vagy egy nőnek van családja. Ebbe bele kell tanulni. Szerintem senki nem születik úgy, hogy ezt tudja magától. És egy jó házasság akkor működik, egy szerelem, egy kapcsolat, hogyha ez szépen kiegyensúlyozódik. Én szeretek, mert nem szeretnék férfi lenni egyáltalán. Különösen az, hogy az ember kihord egy gyereket, hogy tehát, szóval már az tényleg közhely, de nem az. Tehát, hogy mégis nagyon sajnálnám, hogyha ez nem lehet. És számodra volt-e ideálod, tehát olyan nő ideál, aki azt mondod, hogy igen, ez a tulajdonsága, vagy akár külső jegyetet, bármi. Olyan erőteljes női ideálom van otthon a saját édesanyám, hogy nem volt szükségem arra, hogy... tehát, hogy azt hiszem, hogy még egy nő ideál, agyonvágott volna, tehát így pont egy elég volt. Igen, őket épp akartam, hogy valószínűleg az édesanyám, azt már nem akart volna képviselni. Igen, az igen. Pont jó volt. De hát az anyám egy fantasztikus nő. Igen. Úgyhogy őtől azért nagyon sokat lehet tanulni, és ellesni az életről, hát a színházban. Hát nem tudom, hogy vágyom, hogy elfogadjon ő is egy meghívást, egy beszélgetésre. Hát de nem adom fel. Az még egy darabban látsz. Kitartás az a lényeg. Az egész életben szerintem egyébként. És halljátok? Tehát tényleg nagyon fontos a kitartás. Sokszor ugye ahhoz, hogy egy színházi előadás összeálljon, ugyanúgy egy párkapcsolatban is. Hiszen ugye talán elárulható, most nem csak a ti házasságokban, általánosságban ugye nem egy lineális egy házasság sem, vagy egy élettársi kapcsolat sem lineális, hanem ott is vannak ugye hullámvölgyek, hát kinek botrányos mélységek és kimagasló, ahonnan aztán nagyon lehet zönni, kinek egy kicsit úgy kiegyensúlyozottabb, tehát nem tudom, egyetértesz-e? Abszolút, tökéletesen egyetértek. Én mindig tartózkodtam a botrányoktól, tehát a magánéletemet azt mindig nem arra van szó, hogy féltve őriztem, vagy őrzöm, hanem hogy tényleg botrányok az életemben. Nem ők az alkat. Tehát, hogy egyszerűen csak ennyi, hogy egyrészt nem vagyok az alkalmat, másrészt meg pontosan, amit mondasz, tehát, hogy egy kapcsolatban vannak hullámvölgyek, az
sok minden belefér, a kitartás az rettetesen fontos, kitartani a másik mellett. Ha megérdemli, az az ember. Tehát, hogy én azért azt gondoltam, hogy én jól választottam, vagy azt gondolom, és én kitartok a házasságom mellett. Előfüggönyhöz kérek, jobb és bal műszakot, gyertek, fiú, gyertek! Meg a család. Tehát, de azt nem fognám a gyerekre. Tehát, hogy műszakot, hogy a család. Igen, a család is nagyon fontos. De manapság nagyon könnyen lecserélik az emberek a partnerüket. De nagyon könnyen lecserélik a cipőjüket, a táskájukat, a ruhájukat, mert hiszen elszikad, veszek egy másikat. Én például szeretem megőrizni a dolgaimat. Én ilyen alkat vagyok. Tehát ha valamit szeretek, akkor azt foltozgatom, pucolgatom, vigyázok rá. És szerintem egy kicsit ez jobb, mint hogyha az ember cserél. Mindenhol vannak problémák, mindenhol mindig előjönnek problémák. Nyilván vannak olyan dolgok, amiket nem lehet megoldani, akkor azt kell mondani, hogy nincs tovább. De azért meg kell várni, vagy hogy nem. Tehát, hogy arra figyelni kell, hogy ez tényleg az a pillanat el, vagy csak elkapott a csíphadaró. Nálatok egyébként, mondjuk egy ünnepi összejövetel, azt hogy képzeljem el? Nagyon sokan vagytok, szüleid is, mindenki oda jön hozzátok, vagy ti mentek? Hát mi nem vagyunk nagy család, én. Tehát az én és a szüleim, mi kicsi család vagyunk, nekem nincs testvérem, nincsenek testvéreim. Nagy kiterjedt rokonság, egy unokatesóm van, és szoktunk egyébként lenni ünnepekkor. A férjemnek van tesója. Ott van két gyerek, tehát azért most már úgy bővült a család. A fiamnak nagyon fontosak az unokatesói, nagyon jó kapcsolatban vannak, tehát a három fiú nagyon közel van korban. És pont fiúk. És pont, igen. Hát attól függ, hogy csak az én családommal, vagy hogyha egy nagy család, akkor többen vagyunk. De hát a színésznek mindig nagyon nehezek az ünnepek, mert mi mindig dolgozunk ünnepekkor. Tehát én karácsony másnapján már majd mindig játszom, harmadnapján dublát játszom, tehát jó, ha a 24. este szabad. Ez így van húsvétkor, tehát én nagyon sokszor állok fel a terített asztaltól, és jövök a színházba játszani. Most megnyitott valaki. Így aztán nekem, én az öltöztetőm. Úgyhogy fontosak az ünnepek, de nehéz, nekem nagyon nehéz olyankor, mert tudom, hogy mennem kell dolgozni legtöbbször. Hogyha tegyük fel, nem lennél férnél, nem lennél szerelmes, nem lennél ugye családban, hanem függetlenül lennél, akkor esetlegesen ki lenne az a férfi, akire azt mondanád, hogy fú, ő kell nekem. Öttem gyerekendő. Én még én. Köszönöm szépen. A hajad már kész van. A hajad már kész van. Irmike nagyon érdekes. Figyelj, másik csengetés. Ki lenne ez a férfi? Nem tudok olyat mondani, nincs. Tehát, hogy nem gondolkodom fiktív dolgokon. Nincs senki? Nincs egy James Bondod, egy szupermened, akire fú, tényleg. Volt régen, hát régen volt az elenduló, amikor kicsi voltam. Előtte a Jean Marie, szerintem már sem tudják a nézők többsége, hogy ő ki. Aztán Tom Cruise, az volt a gimis, azután... Poszterek? Nem, sosem volt poszterek, de így ezek valóban voltak, hát aztán a Brad Pitt, de hát kinek nem ez? Igen. Ugye? Igen. De nem, tehát hogy... George Clooney is, hát egy kicsit azért, igen, ő is, de nekem inkább ezek a lányosok. A férfiak jönnek be, úgy látszik. Férjem egyébként pont nem az. Nálatok hogy történt, ha meg lehet tudni ez a szerelem? Hogy találtatok egymásra? Mi nagyon sokszor lettünk egymásnak bemutatva, de valahogy mindig az úgy elfelejtődött. És ott keringtünk egymás körül, tehát hogy nagyon kiderült, hogy nagyon sok ember közös ismerősön, különböző baráti társaságokból, körökből, és hogy úgy ezek úgy összejönnek. És aztán az anyukám ment hozzá, mint fogorvoshoz, és elkísértem, és akkor... És akkor megtetszett? Tehát annyira jól kopogott? Tetszett, meg, de olyan linknek találtam, és akkor mondtam, hogy engem is egyáltalán. És akkor elmentünk Dublinba vendéget szerepelni az Ösztánca színháza, és akkor felhívott, és rám üzent, hogy hogy vagyok, és hogy van művésznő, és stb. És
Amit visszaértem, de aztán ott is hagytam a szállam a telefonomat, és hiszem, hogy egy két napig nem válaszoltam neki, ez teljesen kiborult. És akkor egyszer csak jött egy hívás, hogy ő vett repülőjét, és ő holnap jött. Jaj, de jó. Mondom, te jó atya úristen. Hát az tényleg elég messzire eljön, értem. Hát és akkor úgy nagyjából indultam. És közben egy hét múlva, vagy két hét múlva megkérte a kezemet, arra mondtam, hogy jó. És egy-két hét? Kettő hét, és aztán utána augusztus 1-én ugyanabban az évben összes házasodtunk, következő évben már megszületett a fiú, úgyhogy elég gyorsan. Hát igen. Hát ez egy fontos események. Elég, igen. De nem nagyon vártátok ki, hogy összejönünk, nem élünk. Érne, igen. De nem is lett volna értelme különben, mert olyan heves természetűek vagyunk, hogy ha azt megvártuk volna, akkor nem házasodunk össze. De így utólag örülünk, hogy azt házasodtunk. Hát ez is kevés hét, tehát itt hetekről van tényleg szó, ez a 14 nap, ugye, igen. Az amikor. Mert ő lehet, hogy ismert téged, ugye, hogy itt-ott látott meg interjúkat, de hát neked nem lehetett, neked ez egy eléggé vakrandi volt, hogy, hogy fograndi volt, hogy, hogy jó fogorvos, de úgy egyébként milyen, mint férfi, mint ember, de hát fantasztikus. Jók a megérzéseim, és szerencsére úgy tűnik, hogy tényleg jók, szóval jaj, de jó. Nem csalódtam. És amúgy mindig jók, tehát elsőre, amit gondolok, az általában úgy. Jaj, de jó. És azt gondoltad rólam, hogy én egy tündérke vagyok? Igen. Rólad? Abszolút. Hát tényleg minden. Tényleg, abszolút. Hát te teljesen olyan, mert tegnap a telefonban is biztos voltam benne. És lehet három kívánságod most? Három kívánság. Igen. Igen. Milyen jellegű? Bármi? Oscar-díj? Azt is el tudod intézni. Természetesen. Jó, hát miért ne? Hát tündérke vagy. Jó, rendben. Oscar-díj, igen. Igen, neked természetesen, igen. Meg valamelyik szerepért? Vagy az... az nincs, nincs. Az egy filmfőszerep. Az, az filmfő, tehát hogy ez most az egy kívánságba elfér, vagy az már akkor kettő? Belefér, belefér. Jó, igen. Hát akkor egy filmfőszerep, amiért Oscar-díjat. Igen, tudok. Ez így egy. Jó, Cannes is jó, tehát vagy Cannes, vagy Oscar. Jó. Cannes-nal is ki. Jó, lejjebb adhatjuk, de, de lehet a... Nem, az, az, az jó, az a most már mondjuk már mindegy, az már is, tehát az, az már olyan. Igen. Hát, hogy a fiam legyen boldog, azt mindenképpen. És hogy a szüleim legyenek sokáig egészségesek és boldogok. Igen. Nekem ez a három. Jó. Hát én kívánom, hogy ez teljesüljön. Én szépen kívánom, rajtam nem újjam, hogy így legyen. És köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásomat, és hogy ilyen jót beszélgettünk. És hogy ilyen tartalmas gondolatokat sikerült most is a műsorba beletenni. Ezt köszönhetjük ugye a művésznőnek, Balázsovics Editnek, és a Vígszínházban lehet leginkább megnézni ugye a szerepekben. Most pedig ugye, mint tudjátok, a Szerelemcsütörtöket láttátok, Tóth Kornéliát hallottátok, a Randigurút, ha valaki esetleg problémával küzdik, fordulhat hozzám. Kövessetek, lájkoljatok, osszátok meg a műsort, amennyiben tetszett, tartsatok velünk. Itt voltunk a Vígszínház női öltözőjében. Jó, mondod. Akkor tudjátok, sziasztok, és szerelemre fel!